Szóval a családban van múltja a kézművességnek, és az soha nem volt erőltetve. Viszont azt láttam, hogy fontos a tárgykészítés, meg az, hogy milyen tárgyak vesznek körül minket. És aztán a művészeti gimnáziumba bekerültem, és én ott is dolgoztam sok évig. A kerámia készítés az mindig fontos volt nekem, mert fontosnak tartom azt, hogy milyen tárgyakat használunk az életünk során. Mert a tárgyaknak fontos szerepük van. Szolgálják az életünket, a mindennapjainkat. Fontos, hogy milyen edényből eszünk, vagy milyen ivóedényből iszunk. És ezért egy kerámikus, vagy én legalábbis mindig inspirálva vagyok arra, hogy készítsek valami mást. Hogy kipróbáljak valami mást, nagyon szeretek kísérletezni. Plastikákat is készítettem az elmúlt évtizedek során, csoportos kiállításokon vettem részt. És aztán jött egy gondolat, az ékszer. Már nem is tudom, hogy hogyan. Talán lett volna egy megrendelés kitűzőkre, ami meghiúsult, és akkor ott elkezdtem gondolkodni, hogy de tényleg, hát ezen gondolkodjunk akkor el, mit lehetne csinálni akkor, ami az enyém. Előbb ilyen kis fülbevalókat készítettem, aztán úgy figyelve a környezetemben, meg így különböző vásárokon, amikor kivittem, akkor láttam, hogy van rá érdeklődés. És akkor így egyik lépés után jön a másik, gondolkodtam tovább, hogyan lehetne még tovább fejleszteni. Akkor többen mondták, hogy akkor készültek már medálok is. Természetesen mindig orvosi fémalkatrésszel dolgozom, mert antiallergén. Akkor az egyik vásáron mondták, hogy miért nem készítek olyat is, ami mondjuk így van felfüggesztve. Akkor elkezdtem ezen gondolkodni, hogyan tudnám kivitelezni. Akkor utána megcsináltam. Szóval így jönnek ezek a lépések egymás után. Az egyik vásárló azt mondta, hogy jó lenne rá valami kis csillogás, vagy rakjak rá aranyat. Akkor gondolkodtam, hogy az aranyat azt nem érzem a magaménak, inkább másban gondolkodnék, így lett belőle platina, tehát tulajdonképpen platina festés is van rajta. Ékszereket párhuzamosan készítem az edényekkel, mert valahogy a monoton munkát azt nem viselem jól, tehát az én műhelyem az nem úgy van, hogy akkor én most reggeltől estig egyfélét csinálok, és minden nap, hanem amíg mondjuk égetek, mert bent vannak az edényeim a kemencébe, addig mondjuk készítek ékszereket, vagy amikor éppen kemencét rakok, és látom, hogy még nincs tele, de még van benne hely, akkor készítek apróbbakat, és így összefésülöm a dolgot, de soha nem ilyen egy koptafára dolgozom, és nem is tudom, meg nem is akarom ezeket így megismételni egyformára. Színezett anyagokat is használok, de van, amikor az anyagra festek, és benne van a pakliban, hogy az ember sajnos selejtet is csinál, mert azért eleve maximalista vagyok, és hogyha kijönnek a kemencéből a tárgyak, és valami már látok egy pici hibát, akkor az már kiesik a szórásból. Tehát itt azért ennek van egy ilyen oldala is. Úgyhogy sokszor úgy van, hogy lerajzolok valamit, vagy elgondolom, hogy hogyan szeretnék, és a munka folyamatában megváltoztatom, mert akkor úgy érzem, hogy az egy jobb döntés. Tehát így ez a dolog, ez mindig változik, és mindig képlékeny. Van-e valamilyen különleges téma vagy stílus, amit követsz? Hát talán az, hogy viselhető legyen, az egyik, az fontos számomra. Meg az, hogy egyszerű legyen. Mert én a tárgykészítésnél is azt gondolom sokszor, hogy a kevesebb az több. Tehát igyekszem úgy elkészíteni ezeket az ékszereket, hogy a tartalom, meg a funkció, a használhatóság az valahogy összekapcsolódjon.
hiszen én is használom az ékszert, szeretem az ékszert, gyűjtöm, és hát látom, hogy mi az, ami jól működik, mi az, ami kevésbé. Van olyan hölgy, aki szívesebben viseli az olyat, ami nagyobb, egy kicsit attraktívabb, vagy mélyebben lóg itt a fülénél. Van, aki a kicsi szolidat szereti. Tehát mondjuk ezekre így gondolok, és így talán mindenki talál olyat, ami a kedvére való. De talán a fő szempont az igen, hogy hordható legyen, viselhető legyen, és azért egyszerű legyen. Tehát ne legyen túl díszítve. Remélem, hogy ez sikerült. Hogyan zajlik egy kerámia ékszernek az elkészítése? Hosszadalmas, és sokan nem is gondolják, hogy egy ilyen kicsike kis tárban mennyi munka van. Én egyszer elkezdtem nézegetni az órát, hogy akkor ez most mennyi idő, de egy idő után elvesztettem a fonalat, mert olyan sokszor kell kézbe venni, hogy először meg kell csinálni nyersen, akkor azt meg kell csiszolni. Utána azt ki kell égetni, utána azt le kell mázolni, utána azt ki kell még egyszer égetni, utána ilyen esetben fölfesteni rá a platinát, utána kiégetni még egyszer harmadszor, és utána még fölragasztani, meg fölapplikálni az alkatrészeket. Tehát hosszadalmas folyamat, nem tudom megmondani mennyi idő. És akkor egyszer ki van égetve 1000 fokra, egyszer ki van égetve 1250 fokra, és egyszer meg ki van égetve a platinával olyan 700-800 fok között. És akkor van kész. A színek választásánál? A színek választásánál, hát ugye a kedvenc színek. Valahogy a jövőben lesz majd még bordó, meg pink, az is bejön a listába, de valahogy van egy szín, amit úgy ritkában használok az ékszerbe, az a sárga. Nem tudom miért. De az biztos, hogy valahogy úgy érzem, hogy ezek a színeim. Milyen tanácsot adnál neki, akik érdeklődnek a kerámia ékszerkészítés iránt? Vagy éppen akár most kezdenék fajta pályafutásra? Hát az biztos, hogy kell hozzá a precizitáson kívül. Egyébként türelemre is tanít és nevel, és az nagyon jó, mert nekem abból sokszor kevés van. De a munkafolyamat az egyszerűen rávezet arra, hogy a türelemre. Tehát nagyon fontos, és az is, hogy legyen egy szakmai alázat, a precizitás, és a lényeg, hogy az ember szeretettel készítse. Én azt gondolom, talán az én tárgyaimon ez látszik, vagy ez sugárzik talán belőlük, most nagy képűség nélkül szeretném mondani, hogy szeretettel készülnek. És mert hogyha valami nem úgy készül, hanem össze kell valamit csapni, vagy nincs is átgondolva, akkor az eredmény nem lesz olyan. Mert nem tud olyan lenni. Azt gondolom, hogy a hasonló gondolkodású, szellemiségű, ízlésű hölgyek, mint amilyen én vagyok, meg fogják találni azt, amit keresnek.